Szereti Isten a nagyot, szereti a kicsit is, akkor is, ha eső esik, vagy ha kék az ég. Józsefről szeretnék most veletek beszélni, és a testvéreiről. Józsefnek több testvére volt, és ő szerette a testvéreit. De sajnos a testvérei valami oknál fogva őt nem csípték, nem szerették, nem bírták őt. Kiközösítették maguk közül a testvérei, nem ettek vele együtt, nem játszottak vele együtt, nem imádkoztak vele együtt, és nem énekeltek vele együtt. Menj, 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 valahogy nem szerették, pedig valamennyien Jákobnak a fiai voltak, Jákob bácsinak. 12 fia volt, és egy szép nagy lánya. Nos, hát valahogy ezt a szegény Józsefet nem szerették. Miért? Hogy lehet az, hogy a testvérek nem szeretik egymást, hogy nem bírják egymást, hogy görbén néznek egymásra, és hogy valahogy távol vannak a lélekben és fizikailag is egymástól. József általában otthon volt a papával, a testvérei pedig egy távoli mezőn legeltették a juhaikat, és ők annyira sok munkájuk volt, hogy nem is tudtak mindig hazamenni a családhoz, hanem kinn aludtak a juhok mellett, mert bizony vigyázni kellett a juhokra éjjel-nappal, mert eljött a farkas lopakodva, morogva. Aztán még más vendég is szokott jönni, a medve. Óriási nagy állkapcsa van a mancsával, egyet csap, és már is a bárány a földön hever, és elviszi magával. Vicsorgatta a medve is a fogát sokszor, a farkas is nagyon ugrásra készen volt, és már a testvérek is, József testvére is féltek éjszaka, hogy majd jön a medve. Jön a farkas, és mi lesz? Féltek attól, hogy rájuk fog támadni. Józsefet nem küldte ki az édesapja, Jákob bácsi a mezőre dolgozni, sem a juhokat őrizni. Józsefnek jó dolga volt. Otthon játszott, az árnyékban ült, finom üdítő italokat szopogatott, finom cukrokat szopogatott. A nagy hőségben nem kellett kinn a mezőn dolgoznia, az apukája pedig érdekes meséket mondott neki, és nagyon szerették kölcsönösen egymást József az apját, az apa pedig a fiát, ugye meghalt az édesanyja, és az édesapja nevelte őt, vett neki szép cifraruhát, sok szín volt benne, és hogy hát ez nagyon csodálatos volt. A többi testvér bizony nem kapott ilyen cifraruhát. Miért? Hát gyerekek, én ezt nem tudom megmondani. Legjobb lesz, hogyha megkérdezzük Jákob bácsit, hogy miért tette ezt? Kivételezett? Vagy mi van, hogy a többinek nem vett szép cifraruhát? A többin büdös ruha volt, birkaszagú ruha volt rajtuk, de a Józsefnek tiszta volt, olajjal volt,
megkenve a haja, és hogy illatozott. A többiek pedig hát olyan jó kis egyszerű paraszt életet éltek. Na aztán az egyik reggel József úgy döntött, hogy kimegy a testvérei, ez, akik elég messze voltak az otthonuktól, messzire mentek el legeltetni, és úgy gondolta, hogy magára veszi a szép cifraruhát, hát így fog menni a testvéreihez, majd dicsekedni fog előtt. Elmondja, hogy nézzetek ide, a papától én milyen szép cifraruhát kaptam, hogy a papa mennyire szeret engem. Hát ment az úton, ami nem is olyan sima volt, árkokon, bokrokon kellett neki mennie, néha megállt, a botjára támaszkodott, aztán leült az út szélénél, bekapott egy szelet csokit, és aztán megtörölte a homlokát, mert melege volt, és tovább ment az úton. Már távolról látta József a sok-sok juhot, a bárányokat és a testvéreit. Ott voltak a juhokkal, de a testvérei is észrevették. Távolról észrevették, ismerték a járásáról, még a cifra ruhát nem látták, de gondolták, hogy ez mégis József. Nini, nézzétek csak! József jön, az úri fiú, a papa kedvence, a dédelgetett kisfiú jön, és leültek a fűre, összedugták a fejüket, és morogtak, és sugdosódtak egymás fülébe. Az egyik azt mondta, üssük le ezt a fickót! A másik azt mondta, megyek és birkózok vele, majd én legyőzöm. Más azt mondta, hogy majd egy nagy verekedést rendezünk, és behúzok neki egy nagyot, úgyhogy hátraesik. Otthon dicsekedett. Azt mondta, hogy ó, nekem, milyen különleges álmaim voltak. Én voltam az úrfi, ti pedig a rabszolgák, akik hajlongtatok előttem, leborultatok, hajlongtatok, és hogy ugye ez a József, aki otthon is dicsekedett, hát csak érjen ide, jöjjön ide közelebb, és mindegyik csúnyát kezdett mondani a testvérei, nagyon durvák voltak, nagyon közönségesek voltak, ugye ti nem szoktatok ilyenek lenni, ugye ti szépen beszéltek, ti udvariasak vagytok, kedvesek vagytok, mosolyogtok, és egymásra is, akinek van testvére, kedvesen néztek, a nagymamára is, a nagypapára is, nem futtok el tőlük. Ott morogtak a testvérek, tervezték, hogy mit csinálnak ezzel az úri fiúval. József végül megérkezett, és barátságosan köszönt mindegyiknek. Shalom, mondta, békesség nektek. Akkor az egyik megszólalt, mit beszélsz, öcsi? Nekünk köszöntél? Nézzétek csak a szép fiút, ki jött hozzánk a mezőre, Józsika, a papa kedvence, az árulkodós kisfiú, hogy bemutassa nekünk a cifra ruháját. Illatos ruhába jött, a mi ruhánk pedig ízottság szagú. Ő otthon úri fiúként élt, mi pedig éjjel-nappal dolgoztunk, nem aludtunk,
vigyáztunk a juhokra, és fáradtan betereltük a karámba. Mi kerestük meg a kenyérre valót, és Józsi, az úri fiú, a papa kedvence, a mi kenyerünket ette. Józsi, a mi kenyerünkön élt. Na majd elvesszük a kenyeret tőle, majd mi elbánunk vele. Tudjuk, hogy mit kell az ilyen gyerekkel csinálni. És felugrottak mindnyájan, dühösen, lángolt az arcuk a méregtől, a szemükben is látszott a gyűlölet, a harag. Dühösek voltak, őrjöntek, és rárohantak Józsefre, és letépték róla a cifraruhát, és megtaposták a cifraruhát. Nagyon-nagyon bosszúsak voltak, és József nem tudta, hogy mi történt, mert mindig szeretetlenek voltak a testvérei hozzá, de még ilyen nem történt, hogy letépik a ruháját, hogy nem fogadják így a köszönését, amikor ilyen szépen köszönt, hogy békesség nektek. És hát József sírni kezdett, amikor a testvérei így bántak vele. Ennyire megszégyenítették. Levették teljesen a ruháját, és gúnytárgya lett József. József, amikor ezt a hosszú utat megtette, amíg eljött ide a mezőre, mindig rájuk gondolt, de nem ezt várta. Nem ilyen bánásmódot várt. Azt gondolta, hogy örülnek neki a testvérei. Hogy majd mondanak neki kedves, szép szavakat, és ragyogó szemmel néznek rá, de nem örültek neki. Valahogy, hogy úgy viszonyultak hozzá, mint hogyha ellenségei lennének, mint hogyha nem is testvérei lennének, mintha nem is egy apjuk lenne, Jákob. József megrendült a testvérei állatias viselkedésén, hogy ennyire eldurvultak. A bűn ennyire durvává tette őket. Szinte félt tőlük. Milyen szörnyű az, amikor a testvéreknek félniük kell egymástól. Rémület fogta el Józsefet, amikor megragadták őt, és cibálták őt. Ott nem messze volt egy mély kút, ebben a kútban nem volt víz, de hát oda beleesni, onnan kimászni, hát onnan hát nem is tud az ember egy ilyen mély kútból kimászni, hogyan is, hát létra nem volt, vagy semmi, amiben kapaszkodhatott volna egy ember, ha abba beleesik. De a testvérei úgy gondolták, hogy oda vonszolják a kúthoz, és belelökik. Ahogy esik, úgy puffan, nem érdekel bennünket az úri fiú, a két testvér megragadta, a többiek pedig ugyanúgy rajta voltak azon, hogy Józsefet megfogják, és beledobják a kútba. Szegény sírva a kút mélyére zuhant, és olyan szomorú dolog volt ez, hogy a testvérei ezt tették. Józsefet a kútba vetették, majd leültek ott a kút körül,
és elővették az ennivalót, ők jó ízűen falatoztak, ők bizony nem törődtek azzal, hogy Józsefnek fáj valami, hogy József szenved az ő szeretetlenségük miatt, a bánásmódjuk miatt. Ők vidáman ettek, utána fütyörésztek, és ekkor az egyiknek az a ötlete támadt, hogy hát most nagyon kellene egy kis pénz, nincs otthon pénz, ha ezt a kölyköt eladjuk. Elég nagy már ez. De azért egy 20-as, egy 20 ezüstöt adnak. Hát általában akkor még eladták az embereket, a szegényeket rabszolgának, és 20 ezüstöt adtak egy emberért. Tehát az aránylag elég szép pénz volt, és úgy gondolták, hogy az Egyiptomba tartó kereskedőknek eladják Józsefet, kihúzzák a kútból, és majd megtanulja a leszkét ott Egyiptomban. És hát, ahogy tanakodtak, nem sokára már jött is egy kereskedő csapat, megalkuttak, hogy mennyiért veszik meg Józsefet, és magukkal vitték Egyiptomba. A cifraruha velük maradt, vérbe mártották, és hazavitték, és azt mondták az apjuknak, hogy vadállat tépte szét Józsefet, mert bosszút akartak állni az apjukon is. Hát egy ember, egy gyermek, egy fiatal, ilyen szeretetlenni és gonoszá tud lenni, de ami Krisztushoz megtérünk, új emberekké leszünk.